nekem egyetlen módszer működött, ha bevontam őket az én saját, akár legszemélyesebb kérdéseimbe. Hogy segítsetek már, mert ezt én nem értem. Az, aki tanítja őt valamire, aztán elmegy, vagy az edző, aki megtartja az edzés utána, jön a következő csoport, az nem fogja tudni, hogy ő kicsoda. Kell nekik a történet. A lányok jelenléte, a lányokkal való versengés esetleg, milyenné teszi a fiúkat? Mennyi utánajárás volt, míg egy lányt sikerült valahogy úgy megszólítani, meg ámultak, hogy tényleg? Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast, ahol keressük az igazságot és az erőt a cselekvéshez. És minden alkalommal valaminek a mélyére ásunk, a Tisztító Tűz nevéből az jön, hogy leégetjük a salakot azért, hogy találjunk valami velős dolgot, ki a maga életére nézvést. És nagyon örülök a kommenteknek, meg az összes olyan hozzáadott értéknek, amiből az látszik, hogy mindenki más-másfajta inspirációt kap, és egymást is inspiráljátok a kommentekkel, úgyhogy köszönjük a kommenteket, ez jót tesz egyébként az algoritmusnak is, hogy még több embernek mutatja meg, ha sokkal több a komment, de hogy ilyen minőségben kommenteltek, ez semmilyen más csatornára nem jellemző, tehát ez a közösségnek a magas színvonalát és a szépségét, a lelki szépségét is mutatja, úgyhogy külön köszönöm nektek. Ma ismét Zöldi Pált köszöntjük közöttünk, akivel már volt egy műsor, aki a Férfi Sátor alapítójaként a férfi-fiú ügyekkel foglalkozik hasonlatosképpen ugye hozzánk, és ezért jó összeadni a gondolatainkat azokkal, akik jóval előttünk kezdték el ezt a dolgot, és egészen más kiegészítő módszertanokat is alkalmaznak a saját ugye, módszertani eszköztárukba. Úgyhogy köszöntünk téged, Pali, ismét köszönjük, hogy itt vagy, és szívesen. Ez alkalommal a fiúkról, ha múltkor a férfiak helyzetéről beszélünk, most a fiúkról szeretnék beszélni, mert ti ugye fiúknak is tartotok ugye foglalkozásokat, ráláttok a fiúk állapotára. Hogy vannak most a fiúk fiúként? Vagy miként definiálják magukat, hogyha ti nem mentek be, hogy ezzel foglalkozzatok? Mit láttok, hogy akarnak-e ők férfiak, vagy kerülik ezt a témát, hogy férfiként majd mi lesz? Tehát vagy egyáltalán az, hogy ők fiúk, az egy fontos dolog nekik, vagy hogyan kezdenek el ezzel, hogy látjátok őket most? Milyen lelki állapotban van, hogyan viszonyulnak ez az egész kérdéskörhöz? Volt szerencsém többféle iskolába oktatni. Ami alatt értem, hogy volt csak fiúiskola, ahol csak fiúk voltak, meg volt koedukált. A csak fiúiskolában fantasztikus volt. Pillanatok alatt lángra kaptak, és figyeltek, és mai napig járnak a sátorban egyesek közülük. Volt, aki 15 év után hívott föl telefonon, hogy XY vagyok, és maga annak idején mesélt arról, hogy férfiak. Van ez még? Mert akkor jöjjön, meghívom egy sörre, beszéljük meg, mert szeretnék eljönni. De ott is, a helyszínen is, tehát ezekkel a gyerekekkel egészen más volt, mert ők beleálltak a dolgokba. Először is ütköztek velem. Tehát én szociálpedagógusnak képzettem át magam, 50 évesen, és akkor kellett ilyen tanítási gyakorlatot csinálnom, és akkor elmentem a gödi piaristákhoz. Ahol, hát én ámultam, mert én egy ilyen kezelába nélküli bölcsész voltam. Néztem, bádogosok, asztalosok, ácsok, úristen, és boldogan jöttem, és mondom, mutassátok már meg, kömű. Mondom, és hogy csapott föl a maltert a falra, hogy nem jön le. És akkor tanítgatták nekem, és tök jó volt, és amikor kész volt a gyakorlat, a vezetőség azt mondta, Pali, gyere majd ide tanítani, annyira szeretnek a gyerekek téged.
De ez középiskola volt, már gyerekek. Hát mondom, de nem értek semmi összet, hiszen pont ez az, hogy én itt rámulok, hogy milyen fantasztikus, hát ezeknek van kezük, meg lábuk. Tehát ez most mindjárt majd rátérek a izére. Igen, de neked a szíved vitt előre, és az épít mindent. És akkor mondtam, hát jártam teológiára, hát akkor hittan tanítsam. Hát mondom, nem lesz egyszerű ebből az iskolába, de jó, megcsinálom. Kidolgoztam rettenthetetlenül megcsináltam mindent. Első óra, ezt hagyja abba. Világteremtő. Ezt hagyja abba. Maga eddig egész normális volt. Mondom, de hát itt tanárnak vettek ide. Az minket nem érdekel. Hát viselkedjen már normálisan, azt mondja, maga nem pap. Tehát mondom, nem, de hát... Mondom, és akkor fogtam a Bibliát, képes Bibliát használtam mindig is, oda vágtam az asztalra, de keményen. Azt mondtam, ebbe a iskolába én vagyok az egyetlen tanár, aki nem akar nektek valami jót. Éreztem, hogy nem mondhatom ki, amit akartam, hogy jót akar nektek, hiszen ebbe teli a padlás. Nem akar nektek valami jót. Hát maga legalább őszinte, mondta. Hát akkor mit akar? Hát, de ez nagyon fontos az egész fiúneveléshez. Azt mondtam, most akkor bajba hoztam magam. Hátam a falnál. Mondom, fiúk, és hazudni nem lehet. Serdülőknek hazudni nem. Az az igazság, ha év végére egy barátom se lesz közületek, megérdemlem, hogy éhen dögöljek, és temetetlen heverjek az árokparton. Mert minden generáció köteles átadni valamit a következőknek, és én legalább 20 nyárral, vagy 30-al többet éltem, mint ti. És itt vagyok, tehát valamit tudok az életről. Néztek, azt mondták, na akkor beszéljen. És innen át kellett írjam az egész tantervemet, meg minden, de valami fantasztikus volt, hogy például ezeket a gyerekeket nem nyomjuk le, mert azt mondja, Totti, tetkós, piercinges gyerek, Ábrahám és Izsák, ugye előadtam nekik az egészet, hogy milyen. Hát azt mondja, mekkora nagy volt az Isten. Mondom, hogy érted? Ha tanár vagyok, azt mondom, így nem beszélünk. Mivel nem voltam tanár, azt mondtam, hogy bővebben fejtsd már ki, mert nem egészen értem a kérdést. Hát, hogy így megszopatni ezt az öreg embert. Hát azért már mégis, hát azért hogy tehetett ilyet az Isten? És éreztem, a gyerek kérdez. És erre nem lehet a hülyeséget mondani. Azt mondtam, várjatok, hát gondolkodjunk. Értem, amit kérdezel. Te, fiúk, csukja be mindenki a szemét, és gondoljon bele, hogy az apja. Képzelje maga elé az apját. Ott van, nincs ott, mindegy. Van Istene az apádnak? Na nyissátok ki a szemeteket. Hát elbeszélgettünk arról, hogy hát bizony az én apám Istene a munka, az enyém az új nő, az enyémé a pénz, jaj, az meg a játékgép az Istene. Jaj. Elbeszélgettünk. Mondom, na, de most térjünk vissza Izsákhoz. Hát ti Izsák korában vagytok. Beáldozott titeket az Isten? Apátok az Istenének? Mi az, hogy? Hát ilyen szemét embert, meg így, meg úgy. Teljesen föl voltak élénkülve. Mondom, jó, most akkor térjünk vissza a hegyre, ahol ott van Ábrahám meg Izsák. Beáldozta a fiát, Izsákot? Vagy, hát nem. Hát mondom, a szeretet Istene nem kérte. Az alkohol, mint Isten, lehet, hogy ezt kéri. A kocsi ezt kéri, a meló ezt kéri. A szeretet Isten, a teremtőnk nem ezt kéri. Ő csak Ábrahámmal akart egy kis mélyebb... Illetve a hitnek olyan próbájának vetette alá, amire utána az egész nemzetséget ráépítette.
de először a sziklát megpróbálta, hogy arra, és arra építette aztán az egészet, de hát ezt nem lehetett úgy, hogy hát, vagy szép porlik, vagy nem porlik. Hogy aludtál? Mert akkor kérdezek valamit. Amit értek én ebből az, hogy ő nekik, most a fiúkra visszatérve, hogy az emberre volt nagy szükségük, nem pedig a szakmai tanárra. A szakmai tanár is kell, tehát most nem akarom, hogy rosszul értsék, de hogy mekkora szükségük van ezeknek a fiúknak egy férfira, mint ember, aki nem az apjuk. Így van, és nem szittam a papokat, és nem kritizáltam. Azt mondtam, ezt én nem tudom, én nem vagyok pap. Én arról tudok beszélni, amit én tudok. És évvégére, óra előtt ottan folyosón, János azt mondja, Palibá, most azt szeretném, ha kérdezhetnék valamit az órán, entetek is kérdezhettek, de jó. Ne János, kérdezzék. Mesélt nekünk arról, hogy a gyerek megeszi a szülőt. És hogy ez így normális, mert hát hiszen a szülőből él a gyerek. De Palibá, mi van, ha a szülő eszi meg a gyereket? Hát mondom, bontsd ki ezt. Hát azt mondja az anyám. Iszik. Mi apa elment csat. Hiába, én már a Tesco-ba járok áruföldtöltőnek éjjelenként. És nincs az a pénz, amit meg tudnék keresni. Mit csináljak? Mi van? És akkor megkérdeztem a többieket. Na fiúk. És nem volt röhögés. Köműves hallgatók voltak. Nem volt röhögés. Nem volt mind figyeltek. Mondom, ki hallott már ilyen hasonlót? Elmondtak néhányan. Elmondom, és szerintetek akkor, hogy... És a végén kiukadtunk oda, hogy nem. A Duna lefelé folyik. Te nem a szülődet kell tápláljad, de neked majd lesznek gyerekeid, családod. És nagy tisztelettel bánj anyáddal, de nem tehetsz többet, mint amennyi erőd van. De ezt most azért mondom, ez az első év volt, és nekem ez egy gyönyörű történet volt, hogy a végén elmert mondani a többiek előtt egy ilyen kérdést. És ez óriási volt. És te ugye önkéntelenül is, már jól értem, ennek nem minden része teljesen tudatos, hanem ha megéled azt a fajta kulturális létformát, ami örök idők óta nekünk rendelkezésünkre állt, és ez pedig a közösség, az az odafigyelés, az együtt gondolkodás, a közös tapasztalatok begyűjtése, a megosztás, meghallgatás, hát így rakták össze az életet mindig, hogy ez nem egy elavult ős. Tehát, hogy mikor azt mondjuk, hogy mit tudunk tanulni a régiektől, akkor mindig, hogy vissza akarsz menni a régmúlt korba. Ez, hogy ma leülünk, és odafigyelve meghallgatunk, és nem tudjuk, de elkezdjük morzsákból összerakni, mint itt a tisztító tűz. Hát egy igaz. A figyelem. Ez egy ősi dolog, ami nekünk rendelkezésre. A szeretet, a figyelem iskolázottsága. Mikor megkérdezem, hogy na és akkor a szilveszter. Hát egy ikerpár volt. Azt mondja, hát nem voltunk végig a kocsmába hajnalig. Mondom, tényleg. És ez nem komoly. De óra végén odahívtam őket, mondom, figyeljetek, azért erről mondjatok bővebben, mert ez a úgy bebasztunk se kép, se hang, ugye ezt ők mondják, de azért itt megdöbbentem, meg két olyan jó arcú fiú volt. És mondják, hát anyué a kocsma, egyedül van, és fölszolgáltuk reggelig. Na de ha nincs bennem az, hogy gyertek ide, mondjátok ezt el, akkor mit gondolok? 2 szemétláda. Hát végig kocsmázták a izét. És nem, odalépsz, és azt kérdezed, hogy mi van veled. Hogy értetted? Hogy gondoltad? Kiderül, hogy nincs is igazad, nem jól hallasz. Na, szóval azért mondom, fantasztikus dolgok. Na most a fiúk, ezek a fiúkban volt igény a férfi létre, mesterséget tanultak, volt bennük virtus, a Kovács tanára, a Tűzi Kovács, meg karosszéria lakatosok voltak, meg normál kovácsok.
Hát versenyeztek a tanárukkal, hogy kihúzza előbb ki a szöget. És a tüzes vasat ott verték a izén, és hogy hány másodperc alatt húzom ki a szöget. Hogy az szög legyen a vasdarabból. Ez gyönyörű volt, ahogy, és eltettem, kaptam tőlük egy fokost, mikor elmentek az iskolából, lehívtak a műhelybe, Paliba, és egy gyönyörű fokost kaptam, bele gravírozva a én... Amit ők készítettek. Igen, rovásírás. De mondom, de hát hogy? Azt mondta magának, minden fegyvere van, de fokosra nincs. És úgy gondoltuk, akkor csinálunk magának egy fokost. Hát én olyan büszke vagyok azóta is arra a fokosra, hogy na. És egy szót nem szóltak, de az egész osztály ott állt, és mondták ezt, 8 gyerek. Mikor volt ez? 15 éve. Na, azért megyek tovább, hogy ágaztassuk egy kicsit, mert ugyan itt maradunk, csak újabb mélységeket vetek föl, mert az, hogy valaki szakmát tanul, és az, hogy valaki egyszerűbb családból származik, az eleve közelebb áll a régi fajta életmódhoz, ahol sokkal több kötelesség, és maga a munka is, és az együttműködés kötelezettség egy építőiparban muszáj együtt dolgozni, ott sok mindent összehoz. Sokkal másabb helyzetben van két másik fiúcsoport, az egyik, aki elméleti gimnáziumba jár, mondjuk a gimnazistáknál maradva, vagy még kisebb iskolásoknál. Ez egy fontos kérdés, mert ott ugye, hát mi leszel, még nem tudom, hogy nincsen amihez kapcsolódni, és nincsen munka sem. Tehát a munka képéhez se kapcsolódik, a szakmájához sem tud, mert valamikor 11-ben valahogy aztán megszüli, hogy mi van, hogy van, és ahhoz a munka képéhez se kapcsolódik, mert fogalma sincs, hogy egy ügyvéd, de az pontosan milyen munkát, vagy egy orvos még csalán csak látod, de egy mérnök mit csinál, hát ugye az nem lehet tudni, hogy az most ír egy asztalnál, vagy pedig egy munkavédelmi zsisakban ott van valahol, tehát a képéhez se. Tehát, hogy ők milyen helyzetben vannak, amiatt, hogy nem kapcsolódnak, a családjuk se kapcsolódik fizikai munkához, és ők sem, képben sem, meg sehogy sem, és közösséghez sem emiatt, mert nem kell együtt csinálni. És a másik a koedukált iskolai fiúk, mert te azt mondtad, hogy a fiú iskolában más a helyzet. Tehát ez két újabb szín. Bizony. Én azt láttam, hogy nekem egyetlen módszer működött, ha bevontam őket az én saját, akár legszemélyesebb kérdéseimbe. Hogy segítsetek már, mert ezt én nem értem. Abban a pillanatban ők kibújtak abból a kis pontró zárványból, és kis emberként érdeklődtek, de akkor ezt hogy akarja csinálni? És akkor ez mi lesz? Hogy lesz? Nagyon, és olyan kis zsenik vannak köztük, akik hihetetlen, és egyikkel egy nomád táborba ismerkedtem, meg az a kis Csonti nevű gyerek volt, kis szőke, hallatlan módon tört, és de barátja egy köműves gyerek volt, ugyancsak a zsámbékiaktól, még régen, és teljesen ő is, és aztán járni kezdtek sátorba. Mikor 18 évesek lettek. Te a gyakorlatba csalogatod be. Igen. A cselekvésbe csalogatod be. Igen, nem okoskodó. A cselekvés kezdi el őket elgondolkodtatni, edzeni? Együtt csinálni. A beszéd az nem annyira. Nem, annyi hiba lehetőség van benne, hogy hihetetlen. Nagyon sok. Először, hogy utáltam őket, amíg csak a lepe. Aztán rájöttem, milyen értékes kis makik. Hát tök jó fejek. És aztán jön a dárdahajítás is, mint cselekvés, igen, vagy a bogrács sozás, mint cselekvés. És akkor már kedvük van, igen. Akkor már kedvük van csinálni. Hát akkor már lovagol is, meg minden. Tehát az elméleti síkról akkor tudsz velük nem is csak kommunikálni, mert nem az érdekes, hanem hogy felkelteni bennük azt a vágyat, mert most erről beszélünk itt, ez az egész fiú-férfi családok élére kell majd állni, a önbecsülés, önbizalom, hogy ő magába kezdjen el bízni, hogyha a gyakorlatban bármilyen fajta rakjon egy ekkora tüzet így, vagy valami ilyesmi. Igen. És elmondani, tehát én nem nagyon van titkolni valóm. Tehát én elmondom nekik az életemet, a kérdéseimet, a izékat, mert nem vagyok egy bonyolult ember. Tehát, és akkor oda jön egyik gyerek, aki azzal hőzöngött, hogy hát ő 3 perc alatt kizsigerel egy vaddisznót.
meg is nyúlsz, Azért mondom, azt azért megnézném, mondom, de hát az apja vadász, stb. És addig, aztán elkezdték húzni a gyerekek. Amire végül azt mondtam a többieknek, elég volt, Ákos meg tudja csinálni. Oké? Mi látta? És ha láttam. És ez olyan megnyugvás volt ennek a gyereknek, ez kiegyenesedett. És nem azért mondom, de egy hónap múlva hozott nekem 2 vaddisznó agyarat. Hát mondom, ezt miért adod ide? Óra után ide. Hát mondom, azt mondja, szerintem magát ez érdekli. És igaza volt, szerettem volna vaddisznóagyarat, szereztem is vadásztól, de nem volt szép. De hát Fridec Ákostól kaptam, és olyan jó volt. De azért, mert én megértettem ennek a fiúnak a lelkét. Hát miért ne tud? Hát nem egyszerű dolog. De hát, ha meg tudja csinálni, és önnentől, de olyan volt, azt mondja a gyerek. Hát fegyelmém lesz, lehet kirúgnak. Szóval mondom, de hát mit csináltál, Zoli? Hát, mert stb. Iskola ablakán kiköpött, dobott, nem tudom. Húha, mondom, de Paliba, ha maga eljön a fegyelmi tárgyalásra, maga el tudja nekik mondani, hogy én ki vagyok. Ez hihetetlen dolog volt, és nem rúgták ki. Elmentél? Elmentem. De ugye azért van ez, mert most nyilván a pedagógusoknak is, a szülőknek is, a nagyszülőknek is, a szomszédoknak is beszélek, hogy mindig az embert keresik. És te azt mondtad, hogy te vagy az az ember, aki megmutatod magad emberként, és láttad őt emberként, mindenféle jóval, rosszal együtt. Az, aki tanítja őt valamire, aztán elmegy, vagy az edző, aki megtartja az edzés, utána jön a következő csoport, az nem fogja tudni, hogy ő kicsoda. Csak ha az, igen, aki, hogy ebből tud kinőni a bizalom, a példakép, a vezércsillag, amit követve ők valamilyen férfivá válhatnak, mert csak oda akarok kiukadni. Igazam van? Abszolút. És ez a gyerek, ugye akkor mentem, ez a koedukált iskolá volt. Húha, mit tanultatok eddig? Semmit. Jó van. Mondom, a kérdések, akkor kérdeztek dolgokat, milyen témák legyenek. Ez a gyerek azt mondja, hát őt egy dolog érdekli, a Szűz Mária szüzessége. Jó van, értettem. A többi közé oké. Haladtunk minden órán, mondom, akkor ki nem kap. Hát őt továbbra is érdekli a Szűz Mária szüzessége. Mondom, jó, hát már az atyákkal beszéltem, mert akkor épp egy papi otthonban dolgoztam, de mondom, még nem kaptam meg azért pontos magyarázatot. Egyébként nem egy egyszerű dolog, viszont tudtam, hogy megint meg fogja kérdezni. Fölfohászkodtam, jó van. Mondom, na most ide figyelj, Istvánkám, állsz, rendesen állsz. Na fogd meg a padot is. Fogd, de kapaszkodj bele. Mert most olyat mondok, beszólok, a jó anyádat, azt. Kinyílott a zsebedbe a bicska. Az osztályisné megállt a levegő. Hát, Paliba, azért... Az erős. Mondom, akinek nem nyílik ki a zsebébe a bicska, az egy semmi ember. De miért? Na miért, gyerekek? Kurva az anyám? Senkinek az anyja nem kurva, mert az az anyám. Az nem kurva. Lehet, hogy prosti, lehetne, de nekem az anyám. És az anyám szűz. Nekem az anyám szűz. És ez gyönyörűen megvett. De lányok is voltak, cigók is, minden. Fantasztikus volt. Mondom, na, az egyháznak a Szűz Mária az anya. Ne törte a fejedet azon, hogy hogyan szűz. Úgy szűz, ahogy ő szűz lehet. Mert tiszta. Na most azért mondom, de az ilyenekbe bele kell menni, mert ha elkezdesz habogni, meg hazudozni,
rádég a dolog. Igen, de ebbe az is benne van, ami minden apának intőjel, az én, most nem ugye akarok erről mesélni, mert sokat megteszem abban egyéb műsoraimban, de hogy apáméktól is ezt láttam, hogy amikor voltak olyan élethelyzetek, amikor a reakciójukra felkészültek, el tudták halasztani. Tehát nem, amikor felkapom a vizet, vagy amikor valamit gondolok a másikról, hogy akkor a kocsmában volt egész éjjel, nem azonnal öntöm nyakon. Ez a kulturális kérdés nálunk, elhalasztom a reakciómat. Igen, nekem vagy is azzal halasztom, hogy hallgatok, kérdez, vagy azzal, hogy megmondom neki, hogy én még fel fogok készülni nyugodtan. Igen, és tudtam, hogy hamiskás mosollyal föl fogja tenni a kérdést. De hogy ez nem szégyen, hogy felkészüljünk, az a szégyen, hogyha zsigerből rontunk el dolgokat. Ha jól tudunk riposztozni, és mindent jól csinálunk, azt kevéseknek megadatik, de egyébként érdemes átgondolni, és utána úgy lépni, hogy annak legyen építő hatása, mert te ennek a gyereknek valami építőt. Nem azt mondtad, hogy akármit mondok, majd levesszük a napirendről, kipipáltam, hanem valami egy téglát rakjunk rá az épületére. Nem? Volt egy ilyen szándékod, és ehhez készültél. Igen. És az, hogy egyszer láttam egy osztálykiránduláson fotóz egyik gyerek, nagyon-nagyon kiemelt gyerek volt, nagyon okos is minden. Aztán egyszer csak olyan furcsa volt, mert nekem olyan lesi fotóknak is tűntek. Mondom, te gyere csak ide, mutasd, miket fényképezel. Hát kiderült, hogy ott azért nem aznapról, de olyan vállalhatatlan fényképek is voltak. Mondom, most azonnal törlöd le, mert különben téged páros lábbal vágnak ki innen, mert én szólok az igazgatónak. Ezt nem. Gyerek abban a pillanatban törölt mindent. De akkor ez mikor volt? Még 15 év? Nem volt még, nem tudom mik ezek most, a pedofília meg mi. Csak ilyen poén, de azt mondtam, nem. Ezt takarítsd el innen. Az én osztályomba jársz. Ilyen nincs. És se harag nem volt utána, semmi. Igen, ennek nem volt egy erkölcsi alapja, és ha te ezt nem csinálod meg, akkor kibillen az egyensúly. Te ezzel csak visszabillentetted, tehát nem volt oda billentés, egyszer csak így került egyensúly, és ezt ő is tudja. Azért térnék vissza még a koedukált osztályokra, hogy a lányok jelenléte, a lányokkal való versengés esetleg, milyenné teszi a fiúkat férfi vágy ügyében? Bezárja őket. Tehát ők elhúzódnak, egyrészt vagy ilyen kutyakölyökbe lemennek, és akkor lányokkal nyali-fali dörgölőzünk, meg idétlenkednek. Tehát holott nincs, most a szexről még nem tudom, már néha nem tudom, hogy egyáltalán számít-e nekik, de az tény, hogy nem férfiként és nem nőként viselkednek. Csak éppen más a genitáliájuk. De azt látom, hogy a fiúk teljesen lemennek gyerekbe, a lányok fölmennek anyába, vagy sértődöznek, és a fiúk elpuhulnak. Ezért én külön szoktam venni őket, tehát nekem addig ügyeskedek, amíg 2 órát kapok egymás után, ráadásul most a Tiborral mentem, már utolsó 2 évben, és akkor egyikünk a lányokkal ment ki, a másik a fiúkkal benn maradt. Aztán váltottunk. És akkor teljesen normálisak a gyerekek. Teljesen normálisak. Hogyha együtt vagyunk ilyen zagyván, idétlenkednek, hűlnek, nagyon nehéz velük előre haladni. 5 percen van az óra elején, meg 5 percen az óra végén, és közben mesélek nekik, meg próbálom lekötni őket, de nem odafigyelnek. És idétlenek. És itt érdemes a lányokra is kitérni, hogy te hogy látod, hogy a koedukáció a lányokat is visszaveti, vagy őket nem annyira? Mert a fiúkat valószínűleg igen, ebben a típusú emberi fejlődésben. Magukat, mert volt egy hogy bementem egy osztályba, hogy megkértek, hogy akkor vigyem le őket egy hétvégére, és én mondtam, hogy akkor a fiúkat viszem, kik vannak a fiúk, jó, azt mondja, mondom, és mit szeretnétek, hogy mi legyen ott, mert én tudom, hogy mi lesz, de hát azért kíváncsi vagyok, hogy ti mire számítotok. Nem mondták, meg dugás, ja, csajok, mondja a gyerek.
Mondom, de minek kellenének oda csajok? Hát itt vannak. De hát, hogy ott dugnánk. 9-esek. Micsoda? Nagyon És szám. ott az osztály előtt, oda mentem a padhoz, azt mondtam, te, állj föl. Hát egy lány ilyen közel jönne hozzád, összehúgyozod magad. Te beszélsz. Viccelsz, menj ki a folyosóra, gondold, hát most meg az arcodat, aztán gyere vissza. A lányok azt mondták, Paliba, hát legalább valaki megmondta már neki. Állandóan így bennünket vegzál. Most azért mondom, a lányok hát behúzódnak, odaadják magukat eszközként, gyalázat, azt hiszik, hogy ez a valami, közben már senki nem élvezi, senki nem örül neki, senkinek nincs ebbe öröme. Fölösleges, annyira kár a koedukációért, nagyon nagy kár, mert mondom, én ezt tapasztalom. Külön-külön teljesen normálisak. Főleg azért, ugye, mert tehát mi azért vetjük ezt fel, mert most már elkezd nőni ennek a szakirodalma, elkezdenek azok a kérdések felmerülni a nyugati vagy az amerikai egyetemi szférába is tényleg, és úgy tűnik, hogy a fiúkat nagyobb sújtás a koedukáció. Tehát nem azzal a szándékkal csináljuk ezt most, hogy itt igazán felvessük, hanem azzal a szándékkal, hogy ha őket azt akarjuk, hogy fejlődni tudjanak, akár fiúból férfivá, lányból nővé, akkor meg kell teremteni nekik azokat a külön szférákat is. És a közöset is, mert régen, amikor a fiúiskolák, lányiskolák voltak, akkor is a bulikat, meg a bálokat, meg a nem tudom miket, azokat közösen tartották, meg a táborokat. És azért, hogy legyen egyfajta, nem úgy, hogy totál el voltak szeparálva, de az, hogy a saját fejlődésű ciklusukat, a saját nyelvezetükön, a saját energetikájukkal, a saját fegyelmezési módszereikkel ők emelkedni tudjanak, mert ugye ez volt a lényeg, az azért valahogy, hogy ma is valószínűleg ennek lenne létjogosultsága, ha a fiúkat külön olyanra akarnánk, amire múltkor beszéltünk, hogy minden váratlan helyzetet majd férfiként meg tudjon oldani, mire felnéz egy nő. Hát melyik nő nem akar felnézni a férfira? Ja. De hát ahhoz hozzá kell nőni. Akkor valakinek kell lenni. Tehát én tudom, én fiúiskolába jártam, középiskolába, nagyon jó volt, hogy nem voltak ott a csajok, mert nyáron voltak, bál, koszorucska, meg szalagavatóbál, 2 bál volt. Májusfa, húsvét. Igen, és ott voltak lányok, és nagy tisztelettel viselkedtünk, és tehát nekünk elmondták, hogy kell viselkedni. De a családban is. Tehát azok, akik most azt mondják, hogy jaj, úristen, a fiúiskola, az olyan, mintha ha lenne ilyen, akkor ők soha nem látnának lányt, majd csak egyszer 20 éves korukban. Tehát a családban is látnak az unokatestvérek, a nagymamák, a nyaralás, hazamennek a nappal. Jó, de még nem is kíváncsi rá. Hanem az egyéb típusú fejlődésük nagyon érdekes. Tehát ezért akartam a fiúknak az állapotára, mert ugye ez a műsor inkább arról szólt most, vagy ez a beszélgetés, hogy ha jól értem, akkor eredetileg nincsen nekik ilyen igényük, mert ez ma nem merül fel, de ha megjelenik valaki, és felveti nekik ezeket a férfivá válás, férfi dolgokat, akkor az ember kell nekik, és utána elkezdik követni, mint a nagykutyát, a kiskutyák, ha valaki elől megy ebben az ügyben. De ha ez a dolog nincs felvetve, ha nincsen, aki elől menjen ebben az ügyben, és ebben nem a fő macsó megy elől, mert te se úgy nézzek, mint egy fő macsó, nagy a bajuszod, de a szíved az inkább a bölcsész, amit mondasz. Tehát, hogy érted, meg a fokost is utólag csináltattad meg, de nem ott egész nap verekedtél 20 éves korodban. Tehát nem a fő macsó megy elől, hanem a férfi szeretet jár elől, de hogy ezt valahogy vezetni kellene ezt az utat. Jól desztillálom le? Abszolút, és a fiúknak több idő kell. Tehát a lányokkal pillanatok alatt eljutunk oda, hogy elmondja a nehézségeit, a szerelmét, a becsapottságát. A fiúkkal való foglalkozás több időt igényel, mint ahogy egy kakast is hosszabban kell főzni. Igen, és hogy ezeket figyelembe véve talán boldogabb jövő nemzedéket fogunk tudni nevelni. Imre, még egy nagyon fontos dolog. Fiúknak és lányoknak is meséltem az én fiatalkori, hogyan csajoztunk.
Mennyi utánajárás volt, míg egy lányt sikerült valahogy úgy megszólítani, meg ámultak, hogy tényleg ilyen hosszan tartott mire egy lány, még akkor se fogtuk meg egymás kezét. Hát mondom, már az egy nagyon nagy dolog volt, mikor engedte megfogni a kezét, pedig már moziba voltunk, és nem. Tudtam, hogy nem lehet, mert elriasztom a madarat. Nem. És kell nekik ez, hogy meséljünk. Mondjuk, hogy nem. Nem úgy megy, hogy hátra megyünk a diszkó mögé, és így úgy. És hogy minden bizonnyal ma nagyon sokan azt mondják, hogy nem kell mesélni, mert úgyse érdekli őket, de minden mesét, amit meg tudnak hallgatni, olyan közegben vannak, hogy esetleg nem tudnak elmenekülni, az is mag, ami majd ki fog kelni, nem? De tehát, hogy nem. megéri mesélni, kell mesélni, nagyon, igyekezni kell nagyon. mesélni. Hát mondták a nevüket a gyerekek, egy új iskolába ahol mentem, és mondja egyik, hogy ő a Szonya. Mondom, Szonya neved, tök szép név, mondom. Írtam egy történetet egy Szonya nevű zsokéról, mondom, majd egyszer lehet elmesélem. Azt mentünk tovább, stb. Leonetta, mondja egy másik. Leonetta a neved, mondom. Képzeld el, egy másik történetemben még egy kisbabát hívnak Leonettának, aki nem tud sírni, mert főcsatorna szűkülete van, és hogy ez milyen csodálatos módon lett. Hát mondom majd, de ne mesélj el most. De elmeséltem nekik egy novella. Utána Szonya. Hát akkor már az enyémet is mesélj el. És elmeséltem, mert jó van, hát a hittanra majd rátérünk, de pontosan kell nekik a történet. És azért, mert egy történetben olyan fajta érzelmi kapcsolódást tud létrejönni, ami másokkal történt, de őt is érzelmileg puhítja. Hál' Istennek nem vele történt az a veszteség, hál' Istennek nem vele történt az a tragédia, hál' Istennek nem vele történt az a nem tudom, fura dolog, de érzelmileg őket közelebb viszi egymáshoz, az élethez. Ők egy történet főszereplői, a saját életük főszereplői. És ha ezt megértik, már sokkal nagyobb az önbecsülésük. Zöldi Pál, nagyon szépen köszönöm. Azt hiszem, hogy ez a tisztító tűz is sok lényegi dologra világított rá. Azt kívánom, hogy Kiki a maga igazság morzsáját ragadja meg, és gyúrja bele a kis zsömléjébe, kenyerébe, és cselekedjünk, tegyük a dolgunkat mindezek alapján. Szellemi közösségben is, mert itt egy szellemi közösség épül, ugyanazokat a gondolatokat járjuk körbe, elkezdjük érteni egymást, és ez talán nincs is ennél fontosabb a mai világban, úgyhogy köszönöm szépen, hogy együtt voltunk a tisztító tűzbe. Aki nem tette volna meg, az iratkozom fel, aki már rég feliratkozott, és állítsa át ezt a csengőt, mert megváltozott a pipálási, átállította maga a szoftver, és köszönöm a kommenteket, mert amiatt ugye sokkal több embernek mutatja meg, hogyha vannak. Úgyhogy még egyszer örülök, hogy itt voltunk, és hajrá együtt!